Az egyedi gyártás az, ami nem automatizálható. Mert ha állandóan mást csinálok, akkor a robotnak állandóan mást kell csinálnia, és idáig még nem jutottunk el. Tehát az, hogy rengeteg szerszámot tud használni egy robot, tud szerszámot cserélni, egyelőre még futtatja a programot. És ahol nincsen megírt program, ott nem tud mit futtatni. Mi mindig minden robotot fel szerettünk volna újítani. Ez egy ilyen alapelv volt tulajdonképpen nálunk. Elég sok robottal kezdtünk, több mint 200 robottal indultunk, annyit sikerült visszavásárolni az első körben. Persze először mindig a jobbakat kiválogattak, és szépen haladtunk a felújításokkal, de később jöttek az egyre komolyabb javítások, egyre több csere, egyre több alkatrészigény, és eljutottunk arra pontra, amikor ki kellett mondani azt, hogy most már ezt a robotot nem tudjuk gazdaságosan felújítani, az érte kapható bevétel nem fedezi mondjuk azt a javítási költséget. Akkor is még mindig ott van az a kis vékony menekülési ösvény, hogy kiszedjük belőle azokat az alkatrészeket, amivel majd más robotokat esetleg föl tudunk még újítani. Most már egyre inkább a robotgyártók is törekednek arra, hogy minden alkatrészét, minden modulját külön ki lehessen cserélni, ezáltal nagyon gazdaságosan, gyorsan át lehet állítani egy másik típusú gyártásra, egy másik típusú feladat elvégzésére. Ezáltal is csökken az, hogy a robot feleslegessé váljon. Sok szeretettel köszöntöm a Múlt Jelen Robot Podcast hallgatóit. Ebben az adásban a fenntarthatóság és az automatizáció kapcsolatáról fogok beszélgetni Erős Lászlóval és Horváth Tiborral. Sziasztok! Szia, köszönjük szépen a meghívást! Arra szeretnélek kérni titeket, mielőtt folytatnánk a témával, hogy egy pár szóban mutatkozzatok be a hallgatóknak. Rendben, szóval Erős László vagyok, 15 éve dolgozom nagyjából a Kukánál, sokféle pozícióban dolgoztam már, voltam a mérnökcsapat tagja egészen a kukás pályafutásom elején néhány évig, majd vezető szerepet kaptam 2 gyártóterületnél is. Az egyik az egy elektromos direktvevős szekrényszerelés volt, a másik pedig a használt robot felújítás, ami akkor indult 1-2 évvel azelőtt, hogy én is csatlakoztam hozzájuk. És később ez lett az a terület, ami megmaradt egyedülinek, és most már viszont egy kicsit az értékesítés, a robot értékesítés, a robot visszavásárlással kapcsolatban munkálkodom, és a magának a gyártásnak pedig más felelősei lettek időközben. Köszönöm. Igen, szóval én 18 éve dolgozom a cégnél, és én is dolgoztam más területeken, és 2013 óta vagyok a használt felújításon. Egyedül kezdtem, egyszemélyes alegységként, és aztán lettünk 2-en, többen, sokan, és most már egy nagyobb gyártóterület, és ott ilyen technikai szereplőként mondjuk, hogy koordinálom a dolgokat. Ezen a ponton felmerül bennem az a kérdés, hogy ha egyedül kezdted ezt a területet, akkor ez mennyire volt esetleg így a személyes küldetésed, hogy ilyesmivel foglalkozzál? Semmiképpen. Ez adódott ez a dolog, hogy egyáltalán robotokkal lehet foglalkozni. Ezen a telephelyen, illetve akkor még Magyarországon szinte egyáltalán nem foglalkoztunk robotokkal, hanem a vezérlőszekrényekkel. Tehát tulajdonképpen a vezérlést gyártottuk a robotokhoz, és csak Németországban volt bármilyen robottal kapcsolatos tevékenység, így felújítás is. És aztán egyszer csak született ez a vezetői döntés, hogy Magyarországon is mi lenne, ha csinálnánk ilyet, és akkor lehetett erre jelentkezni. És akkor nekem megtetszett, és úgy döntöttem, hogy akkor vágjunk bele, és továbbra is tetszik. Igen, az látszik meg. És egyre jobban tetszik, igen. Így az adás előtt is beszélgettünk erről a területről, és mind a ketten elég lelkesnek tűntetek. Mielőtt azonban ráfordulnánk a felújítás részére ennek a témának, előtte így, hát készültem néhány dologgal, próbáltam egy kicsit utána nézni, hogy van-e az interneten bármi fellelhető anyag arról, hogy a robotok és a fenntarthatóság kapcsolatáról milyen szegmensekben beszélnek, milyen szempontok mentén kerülnek szóba. Ugye
Az egyik leggyakrabban emlegetett szempont az mindig az, hogy a robotizáció az általában növeli a gyártásnak a hatékonyságát, emiatt csökkenhet a károsanyag kibocsátás, és gazdaságilag is jobban megéri a cégeknek, hogyha robotokat alkalmaznak, mert nagyobb mennyiségben tudnak gyártani. Viszont igyekeztem így a környezeti szempontokat egy kicsit jobban körüljárni, és próbáltam olyan alkalmazást keresni, ami kimondottan ilyen természetközeli megoldás. Nem tudom, hogy nektek van-e a fejetekben esetleg valamilyen automatizációs megoldás, ami kimondottan reagál mondjuk így a környezeti igényekre, vagy így a természeti igényekre. Hát például gyümölcsszedésben Igen. tudom, hogy vesznek részt robotok, és én azt gondolom egyébként, hogy nagyon sokféle módon felhasználhatóak a robotok, és szinte csak a szándékon múlik, hogy akarok robotot használni, vagy nem. És talán a használt robotjavítás, felújítás pontosan az egyik olyan irány, ami lehetővé teszi azt, hogy használjak akár kisvállalkozóként is robotot. Mert az újra hasznosított robot, vagy a felújított robot az olyan értéket képvisel, ami megfizethető. Uh-huh. És ilyen módon bekerülhet olyan helyekre is, ahová mondjuk egy új robotot nem lehet, vagy nem érdemes használni, és egy egészen különleges területeken is megjelennek. Tehát így ilyen mezőgazdaságban is már vannak robotok. Egyébként én is egy ilyen mezőgazdasági alkalmazást találtam, mondjuk ez inkább automatizáció és nem robot. Én egy beporzó drónról találtam egy cikket. Ugye hát minden évben hallunk arról, hogy mennyire sok beporzót veszítünk el, sőt a Méhek Napja az például egy olyan kezdeményezés, ami pont erre próbálja meg felhívni a figyelmet, és hogy próbálják pótolni őket, például drónokkal. Szerintem nekem legalábbis nagyon megtetszett ez az alkalmazás, de a gyümölcsszedő robotok azok szintén elég izgalmasnak hangzanak, már csak azért is, mert ugye ezen a területen is elég szűkös a munkaerő, Magyarországon is. Igen, még azért a mezőgazdaságban, illetve hogy általában a környezetben viszonylag kevesebbet használunk, vagy használnak ipari robotokat, viszont az automatizált járművek, gépek azok sokkal jellemzőbbek. Tehát a földművelő, betakarító és egyéb gépek gyakorlatilag önjáró járművek is. Valahol ez is az automatizáció. Szerintetek mit jelent a fenntarthatóság az ipari robotikának a kontextusában? Tehát, hogyha azt nézzük, hogy automatizáció és ipari robotika, akkor ott milyen jellegű fenntarthatóságról beszélhetünk, és mit jelent a fenntarthatóság ezen a területen? Könnyű dolgunk van, mert használt robotfelújításról beszélgetünk, és használt robotok vásárlásáról, illetve eladásáról. A használt szó magában feltételező, hogy ez egy korábban alkalmazott ipari robot volt, ami letöltötte az idejét, elvégezte a munkáját, és utána tulajdonképpen fölöslegessé vált annak, aki használta. Mi ezekből egy újra felhasználható, teljes értékű munkaerőt vagyunk képesek biztosítani, mégpedig olyan módon, hogy rengetegszer használunk föl használt alkatrészt azért, ami még jó állapotú és működő alkatrész, hogy kicseréljük a már működésképtelen, használhatatlan alkatrészeket a robotokban, és ezáltal tulajdonképpen szerintem mi elég sokat teszünk ahhoz, hogy ne a hulladék gyűjjön a világban, hanem a lehető legtovább tudjunk használni ilyen alkalmazásokat. Igen, és hát rajtunk keresztül zajlik részben a robotoknak a végleges eltávolítása a piacról, a visszavásárlásokon, vagy egyszerűen csak nekünk adják a már nem használt robotokat, amelyik alkalmatlan arra, hogy újra visszaforgassuk a gyártásba, vagy felújítsuk, akkor nálunk megvannak a feltételek ahhoz, hogy ezek megfelelő módon legyenek szétbontva és újrahasznosítva. Egyébként vannak olyan részegységei mondjuk a robotoknak, amiket könnyebb, és olyanok, amiket nehezebb újrahasznosítani? Igen, abszolút, mert például olajok, zsírok, műanyagok, azért ez egy nem olyan egyszerű kategória, mint mondjuk az alumínium. Uh-huh. Tehát az alumínium az egy korlátlanul bár akárhányszor újraolvadható és újraönthető fém. A műanyagoknak az újrahasznosítása, vagy pedig egyszerűen a hatástalanítása, az pedig egy más kategória.
És akkor ti tulajdonképpen azzal foglalkoztok, hogy ezeknek a robotoknak egy új esélyt adjatok robotként. De ugye amikor újrahasznosításról beszélünk, akkor általában az emberek rögtön arra gondolnak, hogy akkor az valamilyen más alakban ölt testet, de ha jól értem, akkor ti ezzel a részével nem foglalkoztok az újrahasznosításnak, és akkor Nem. Hát ami talán határeset az, hogy amikor abszolút működésképtelen egy robot és robotként nem üzemeltethető, akkor van, aki megvásárol a robotot arra, hogy kiteszem a ház elé, és akkor szoborként, vagy tart egy transzparenst, vagy egy cég logót, vagy ilyesmi, és akkor ez talán az egyik utolsó felhasználása a robotnak. Azért is akartam ezt kérdezni, mert akkor tulajdonképpen, amivel ti foglalkoztok, az nem is, talán mondhatjuk azt, hogy ez nem is annyira csak az újrahasznosításba illik bele, hanem a körforgásos gazdálkodás vagy gazdaságnak a szemléletébe, mert tulajdonképpen új életet kapnak ezek a robotok. Hogy látjátok, hogy hányszor lehet esetleg egy-egy új alkalmazásba beilleszteni egy ipari robotot? Van ilyen limit? Hát itt igazából az van, hogy egy robotot, hogyha egy cég meg akar tőle szabadulni, akkor az nem csak abból adódhat, hogy elhasználták, hanem abból adódhat, hogy mondjuk terméket váltanak, portfóliót váltanak, ehhez hasonló. Tehát azt a bizonyos típusú robotot arra a célra nem tudják már használni, ami a cégnek a profilja. És akkor ilyen esetben akkor ez egy viszonylag jó állapotú robot is lehet. Tehát például vannak az egészségügyből származó robotjaink, ami CT, röntgen, akármi, tehát így mozgatja a berendezéseket, és ezek ipari robotként nincsenek terhelve tulajdonképpen olyan szinten, mint amire ő képes lenne. És ha egy ilyen robotot visszavásárolunk, akkor ennek még egy teljes értékű új felhasználása lehet, akármilyen és bármilyen téren, mert szinte nulla kopása vagy elhasználtsága van ebből adódóan. Akkor olyan robotok, ami tesztrobot volt például. Tehát szinte csak arra használták, hogy felszereltek rá egy valamilyen berendezést, és akkor tesztelték, hogy lehet ezzel dolgozni. Igen, vagy kiállítási darab, bemutató darab. Ez ugyanúgy, mint az autóknál, hogyha a szalomban ott áll egy autó, lehet, hogy 5-ször elvitték és mentek vele néhány kör, de azon kívül gyakorlatilag újnak számít. És több 10 évnél idősebb robottal találkoztunk, ami ilyen állapotban volt. Igen, és tökéletes új állapotú. Tegnap jött volna le a gyártó sorból. És akkor egy ilyen még fordulhat többször. De egyébként nem az határozza meg igazából, hogy most egy robot hányszor tud újra bekerülni a gyártásba, a termelésbe, hanem az, hogy milyen jellegű az elhasználódás, ami őt érte. Mert gyakorlatilag minden alkatrészt tudunk pótolni, egészen addig, amíg az alkatrész elérhető a piacon, és ez tulajdonképpen a legnagyobb nehézség ebben a műfajban, hogy így mondjam, hogy a robot működése során eltelik 10 év, 12, és utána már nem biztos, hogy azzal az alkatrészsel tudjuk pótolni, és ha szerencsénk van, találunk valamilyen kompatibilis alkatrészt, ha nem, akkor viszont az oka annak, hogy le kell selejtezni egy robotot, hogy már nem tudunk olyan alkatrészt pótolni bele, ami szükséges ahhoz, hogy ő megfelelően működjön. Erre egyébként van valamilyen standard határidő, hogy meddig gyártja a KUKA a pótalkatrészeket a robotokhoz? Igen, minden egyes terméknél van egy vállalása a cégnek, ami azt mondja meg, hogy még hány évig, vagy egy adott konkrét időpontig biztosítja azokat az alkatrészeket, ami szükséges a robot működéséhez, igen. Tehát akkor ezt így tudják tervezni mondjuk a cégek, hogyha megveszem ezt Pontosan. a robotot, akkor eddig lesz hozzá pótalkatrész. Így van, tehát ez része az életciklusának. És egyébként milyen életciklusokkal szoktatok dolgozni, akár egy új robot, akár egy használt robot esetén? Tehát mi az, amit mondjuk egy használt, felújított robotnál a vevő megkap? Hát a mostani trend, mondjuk így, hogy általában ezeket a kategóriái robotokat, amiket érdemes visszavásárolni és felújítani, ezt valamilyen autógyár veszi meg, és ők kb. 3 évre terveznek. Tehát most ezek a 3 éves ciklusok vannak, 3 év alatt meghajtják a robotot, annak többé-kevésbé az alatt az idő alatt tökéletesen működőképesnek kell lennie. Tehát van egy ilyen ciklus, és akkor körülbelül 3 évenként forognak. Tehát van egy bizonyos alkalmazás, ahol a robotnak még nagyon pontosnak kell lennie. És ezzel kezdik mondjuk az életüket, mondjuk egy gyáron belül,
és elhasználódik, elkopik. És ami ilyenkor romlik, az a pontossága a robotnak. És egy csökkent pontossággal arra az alkalmazásra, amivel kezdetben használták, nem alkalmas. De lehetnek még olyan munkafolyamatok a cégen belül, amire még alkalmas. És akkor például, ahol nagyobb pontosság, mondjuk hegesztő alkalmazások, és átteszik mondjuk egy ragasztó alkalmazásnak, mondjuk. És akkor ott 2-3 mm téved, az nem probléma. És innen is van tovább, hogyha már annyira elkopott, hogy ezeket az alkalmazásokat sem tudja a robot, akkor átteszik valamit pakolni. Tehát rászerelnek egy megfogót, és akkor a megfogó rendelkezik azzal a képességgel, hogy ki tudja egyenlíteni az ilyen különbségeket, hogy a pontosságbeli problémákat. És aztán a legvégén akár egy targoncavillát rászerelnek, és raklapot pakolnak. Tehát igazából még akár egy cégen belül is lehet többszörös módon felhasználni egy robotot, kitolni az üzemidejét, és tovább használni. És aztán, amikor végképp már a cégen belül nem találnak neki olyan alkalmazást, akkor szoktak általában valamilyen módon megszabadulni tőle. És akkor mi vagy visszavásároljuk, vagy beszámítjuk új roboteladásnál, vagy egyszerűen csak hulladékként hozzánk kerül. És nálunk is van az a fogalom, hogy gazdasági totálkár, tehát találkozunk egy robottal, és ha olyan mértékben kell felújítani, hogy az már nem gazdaságos, az eladási ára nem fedezné a felújításnak a költségét, akkor ez a szemétdombra kerül. Igen, ez egy komoly tanulási folyamat volt nekünk, még ezt kitapasztaltuk tulajdonképpen. A mi területünk az teljesen új volt a cégnél, főleg Magyarországon, és igen, belefutottunk néha olyan kis apróságokban, hogy nem, mi mindig minden robotot fel szerettünk volna újítani. Ez egy ilyen alapelv volt tulajdonképpen nálunk. Elég sok robottal kezdtünk, több mint 200 robottal indultunk, annyit sikerült visszavásárolni az első körben. És persze először mindig a jobbakat kiválogattuk, és szépen haladtunk a felújításokkal, de később jöttek az egyre komolyabb javítások, egyre több csere, egyre több alkatrészigény, és eljutottunk arra pontra, amikor ki kellett mondani azt, hogy most már ezt a robotot nem tudjuk gazdaságosan felújítani, az értekapható bevétel nem fedezi mondjuk azt a javítási költséget. Akkor is még mindig ott van az a kis vékony menekülési ösvény, hogy kiszedjük belőle azokat az alkatrészeket, amivel majd más robotokat esetleg föl tudunk még újítani. És tényleg a lehető legkevesebb dolgot veszítsünk el a robotból, vagy hagyjunk el elveszni. Szerintem egy nagyon, nagyon fontos területre elvesztetek át ezzel, hogy kimondtátok azt, hogy létezik az, hogy gazdasági totálkár, mert ugye a fenntarthatóságról nagyon sokan, vagy nagyon sokszor csak úgy gondolkodunk, hogy akkor ez így környezeti szempontból fenntartható. És egyértelmű, hogyha egy használt robot új életet kap, akkor az fenntartható, mint hogyha a szeméttelepre kerül. Aztán vannak a gazdasági szempontok is, amikor ugye mérlegelni kell azt, hogy megéri felújítani, megéri újra eladni, új alkalmazásba áthelyezni egy robotot. Nyilván ez, ahogy említetted, László, ez egy tanulási folyamat, hogy be kell látni, hogy mi az, ami megéri, és mi az, ami nem. De szoktak a fenntarthatóságról még egy harmadik szempontból is beszélni, és ez pedig a társadalmi fenntarthatósága a robotizációnak, illetve az automatizálásnak. Erről mit gondoltok, hogy társadalmi, meg így az emberi szempontból hogyan fenntartható az, hogy automatizálunk egyre több területet, mondjuk a gyártásban és a termelésben? Igen, tehát egy kicsit benne van a levegőben az, hogy elveszi a robot az emberek munkáját, meg ehhez hasonló dolgok, és akkor ennek van-e határa, vagy nincs, vagy visszafordítható-e, vagy nem. Én azt gondolom, hogy nekünk azért van annyi rálátásunk, hogy nagyjából tudjuk, hogy hova adjuk el a robotokat, milyen alkalmazásra, és nagyon sok esetben azt gondolom, hogy én nem szeretném, ha azokban az alkalmazásokban ember dolgozna. Tehát így a kohótól tényleg atomhulladék lerakóig. Tehát így ott ne akarjon dolgozni senki. Én azt gondolom, és ami ilyen nagyon érdekes kezdeményezés, és nekem nagyon tetszik, hogy van egy olyan irány, hogy mi lenne, hogyha a cégek a robotok után, vagy hát azon a robotnak minősülő automaták után is fizetnének TB-t, meg nyugdíjat. És ez például egy nagyon érdekes kezdeményezés, mert ugye itt már szóba kerülhet az, hogy a későbbiek során
megvalósulhat-e az, hogy az embereknek alapjövedelem, de akkor ezt miből fizetjük? Akkor a nyugdíjrendszer, hogy vajon mennyire működőképes hosszú távon, de akkor, ha nincs az embereknek állása, amiből fizetnék a nyugdíjat, akkor vajon honnan lesz nyugdíj? És ez egy nagyon érdekes módon megoldaná ezeket a dolgokat, vagy egyfajta megoldása lehetne, és ez egy ilyen érdekes irány, mert gyakorlatilag, ha mindenkinek van alapjövedelme, akkor nem is feltétlenül kell, hogy dolgozzon. Tehát ha elveszíti az állását, akkor az nem jelent problémát. És ez egyelőre még nem nagyon fér a fejünkbe, mert ezek annyira új gondolatok, hogy ez így hirtelen pislag az ember egyet, hogy hoppá. Igen, ez a jelen, viszont egy picit, ha visszakanyarodunk mondjuk egy gondolat erejéig a múltban, azért régen valóban az volt az emberek fejében, és áll az égnek most már ezt gyorsan ki is lehet jelenteni, hogy már nincs meg, hogy a robot elveszi az embertől a munkát. Lassan mindenki szépen megtanulja azt, hogy a robotok valóban akkor szükségesek, hogyha egészségtelen vagy olyan környezetben dolgozik, ahol az emberek nem tudnak megfelelően, vagy ergonómiai, vagy tényleg olyan egyéb szempontokból megfelelően dolgozni, nem tudnak úgy teljesíteni, olyan idő szakokat kellene átdolgozni, amit egy robot képes megcsinálni, az ember pedig nem, hogy őrájuk azért van ott szükség. Eszembe jutott egy cégnél, ahol kint voltam robotot szervizelni, és képzeld el, hogy egy futószalag mellett, olyan egészen hosszan ülnek két oldalt a munkások, és az a dolga, hogy így nézi a futószalagon, ahol így megy a termék, és neki ki kell választani azt, hogy az megfelelő vagy nem, és leveszi a futószalagról, amelyik selejt. És akkor ez egy borzasztóan kényelmetlen, meg kellemetlen ez munka. egy őrület, tehát gondolj bele, hogy ezt hogy lehet 8 órán keresztül csinálni, ki tudja hány évig, és akkor oda tesznek egy automatát, egy robotot, ami ezt megcsinálja, mert hát azért voltunk ott, hogy ez egy automatizált dolog legyen, ma már ilyen kameratechnológiával ez teljesen jól megoldható. A robot leveszi a futószalagról a kamera alapján selejtnek ítélt terméket. Mondjuk ez mindenképpen egy érdekes mérlegelési szempont. Nekem az fogalmazódott meg a fejemben, amíg hallgattalak titeket erről, hogy talán ezt lehetne úgy keretezni, hogy nem elveszik a munkát, hanem az emberek helyett dolgoznak, és hogy ha erre van mondjuk egy megfelelő megoldás, ami társadalmilag is fenntarthatóvá teszi ezt a modellt, akár az alapjövedelem megoldása szempontjából, akkor ez végül is tényleg egy ilyen fenntartható dologgá válik az évek során, és az, ha minden jól megy, akkor ellenszenvet sem vált ki az emberekben, mert nem úgy fognak rá gondolni, hogy a robot az elvette a munkámat, hanem hogy helyettem dolgozik egy olyan helyen, ahol én nem szeretnék dolgozni. Igen. És hát van egy olyan, hogy gyártástervezés. Igen. És a gyártástervezésnek ma már egy fő szempontja az, hogy automatizálható legyen. Tehát már eleve egy termék gyártásánál már az a lényeg, hogy lehetőleg ne kelljen emberi kéznek érintenie. Tehát ez azért eléggé meghatározza a jövőt a gyártás technológiát illetően, hogy vajon azok az emberek, akik ma, hegesztenek, vagy akármit csinálnak, ami egyébként nagyrészt automatizálható, nyilván egy nagyobb darabszám esetén, akkor kell-e még ilyen munkakör, vagy ehhez hasonló munkakör, vagy olyan munkakör egyáltalán, ahol részt vesznek egy ilyesfajta termékgyártásában. Tehát már a termékgyártás, mielőtt a termék az első elkészül, már megvan rá az a technológia, ahol automatikusan működik az egész gyártás, lehetőleg ember nélkül. Itt megint kimondtál egy kulcsfogalmat, a darabszámot. A darabszám. Hogy az automatizáció akkor lesz fenntartható, hogyha bizonyos darabszám azért készül egy adott termékből. Itt láttok, most nem szeretnék konkrét darabszámot kérdezni, mert nyilván ez az adott terméktől is függ, tehát minden termékből más lesz az a darabszám, aminél megéri automatizálni a gyártást, de láttatok erre esetleg példát, mondjuk a közelmúltból tudtok mondani olyan projektet, ahol hallottatok ilyesmiről, hogy automatizálhatóvá vált valami, mert megugrott a darabszám. Igen. Mindenképpen, igen.
Igen. A saját házunk tájáról is tudnék egy példát mondani, egy alkatrész, aminek a darabszáma olyan szinten megnövekedett az utóbbi években, hogy a Füzesgyermeti telephelyen kukarobotokat állítottak be azoknak a hegesztéséhez, azoknak az elkészítésében segítenek, és ezáltal tudják teljesíteni, tudják tartani a vevő által megkívánt darabszámot és minőséget. Igen, nekem is egy érdekes dolog jutott eszembe, beszéltünk erről a gazdasági totálkáról, a GTK, és például vannak olyan nagyobb gyáregységek, ahol, amit mondtam, hogy ha beállítok egy robotot, akkor lehetőleg folyamatosan kell mennie. Mert egy leállás akkora összegű termelés kiesést okoz, hogyha azt a robotot azonnal kiveszi és kidobja és lecseréli egy újra, az is sokkal kevesebb összeg, mint amilyen a termelés kiesésből adódó veszteséggel kell szembenéznie, amennyiben leáll a gyártósor. Ja, ez az, amikor óránként nagyobb veszteségről beszélhetünk, mint egy robotára. Bizony. És ilyenkor neki tartalékban ott van X robot, abban a pillanatban, hogy valami megáll, sok esetben olyan van, hogy egyből 2 gyártósor van, és ha az egyiknek meg kell állnia, azonnal átkapcsolnak a másikra, itt rögtön kidobják a robotot, amelyik meghibásodott, és utána viszik vissza, vagy azon folytatják addig, amíg ott nincs meghibásodás. Az egyedi gyártás az, ami nem automatizálható. Mert ha állandóan mást csinálok, akkor a robotnak állandóan mást kell csinálnia, és idáig még nem jutottunk el. Tehát az, hogy rengeteg szerszámot tud használni egy robot, tud szerszámot cserélni, egyelőre még futtatja a programot. És ahol nincsen megírt program, ott nem tud mit futtatni, és ott kell, hogy legyen az ember, aki pillanatról pillanatra a döntést hoz, és annak megfelelően végzi el a munkát. És ehhez majd még az AI kell, még kell idő. Viszont közeledünk a filmek által beharangozott negatív utópiához, ami nagyjából arról szól, hogy robot kezd el majd robotot gyártani, és akkor már végképp eljutunk egy pontra, amit nem szeretnénk. Tulajdonképpen nálunk is van már valami hasonló. Igen. A robotvezérlésgyártásban már alkalmazunk kis robotot. Disztópikusan hangzik, de hogy közben meg teljesen logikus, hogy a termelésben, ahol mondjuk robotok a termelés tárgyai, ott miért ne lehetne robotot használni. Így van. Hát ami nagyon érdekes dolog lesz a humanoid robot. A KUKA ipari robotokkal foglalkozik, mi nem gyártunk humanoid robotot. Ez is egy érdekes irány, hogy tulajdonképpen egy humanoid robot szinte a kezeivel, ha emberként tud fogni, akkor mennyivel javul a felhasználhatósága. És hát az, hogy itt ez már eljutottunk odáig, hogy lassan eljutunk a háztartási robotig, és ez ismét egy új dimenziót fog megnyitni ebbe az irányba. Nehéz végig gondolni, hogy vajon mennyi idő alatt fog végbe menni ez a folyamat, vagy milyenek az ide átfutása. És például az AI az, ami bebizonyította, hogy 5 év alatt akkor átugrott, hogy elképesztő. És tényleg, hogy van egy háztartási robotod, mesterséges intelligenciával tud gyakorlatilag kommunikálni, ez az, ami őt hajtja, és többé-kevésbé, ha nem is egy 100%-os embernek megfelelően tud tevékenységet végezni, de mondjuk legyen 60%. És hát ez így nagyon érdekes jövőt vetít, hogy tényleg az kifiknek az otthoni robotja, vagy az űrhajóknak a fedélzeti számítógépe, akivel beszélgetünk, hogy ez hogy lesz, hogy tényleg, ha mi megöregszünk, akkor minket már egy ilyen fog gondozni, vagy mi lesz. Tehát így érdekes dolgok ezek. Ebben mondjuk még nagyon nehéz belegondolni, viszont hogyha egy kicsit visszaugrunk mondjuk az ipari robotokig, akkor szerintetek hogyan lehet eldönteni azt, hogy szedjük össze azokat a szempontokat, hogy mi alapján lehet dönteni arról, hogy megéri-e bevállalni egy ipari robotot egy adott termelési alkalmazásban. Ugye itt elég sok mindenről szó esett, azért is mondom, hogy inkább ezeket most gyűjtsük össze egy csokorba szerintem. Igen, vagy beszéltünk a darabszámról, az mindenképpen egy nagyon fontos szempont. Nagyon fontos az ergonómia. Mi az a környezet, ahol az a robot elkezd dolgozni, mennyire veszélyes az a környezet, milyen anyagokkal dolgozik, az ember számára azok veszélyesek vagy nem. Nem is tudom, nagyjából
ezek szerintem a legfontosabb olyan feltételek, amik könnyen eldönthetővé teszik, hogy ott érdemes-e használni ipari robotalkalmazást, vagy nem. Igen, mondjuk kisvállalkozásoknál szerintem fontos lehet a pénztárca is. Tehát amit mondtam, hogy például egy használt robot lehetővé teszi, hogy bekerüljön a robotika olyan helyre, ahova egyébként nem. Mert egyébként akár 10 áron lehet robotot venni használtan, és az nagyon nagy különbség. Tehát szinte egy egyszerű személyautó áráért meg tudsz vásárolni egy robotot, és ez már megalapozza azt, hogy ha akarom, és van rá pénzem, akkor tulajdonképpen találok neki munkát. Uh-huh. És ilyen módon úgy gondolom, hogy meg tudok vele oldani dolgokat. És szerintem a szándék egy nagyon fontos dolog, amit beszéltünk az előbb, hogyha nekem van egy termékem, akkor már a gyártásánál előre úgy gondolkodom, hogy akarom automatizálni, és valahol a gyártásban akarok robotot használni, akkor lehetséges. És hogyha ez a robot még modulárisan is van felépítve, akkor a fenntarthatósága is lényegesen jobban alakítható. Most már egyre inkább a robotgyártók is törekednek arra, hogy minden alkatrészét, minden modulját külön ki lehessen cserélni, ezáltal nagyon gazdaságosan, gyorsan át lehet állítani egy másik típusú gyártásra, egy másik típusú feladat elvégzésére. És ezáltal is csökken az, hogy a robot feleslegessé váljon. És ezt hogy látjátok, hogy mekkora a kereslet a használt robotok iránt? Mondjuk maradjunk Magyarországon, szerintem az lesz releváns a hallgatóknak is, hogy itthon mennyire nyitottak erre az emberek, mennyire szeretnének használt robotot venni, mikor kerül ez szóba náluk, hogy használt robotot vásároljanak, és hogy mennyire nyitottak egyáltalán erre a területre, mekkora kereslet mutatkozik. Én azt tapasztaltam, hogy nagyon nyitottak. Nem ezzel van igazából, nem ez a fő kérdés, hogy mennyire nyitottak az emberek arra, hogy automatizáljanak, hogy robotokat használjanak, hanem leginkább a gazdasági feltételeikkel, hogy adottak legyenek a magyar kisvállalkozásoknak. Nem mindenkinek van meg a lehetősége még arra, hogy automatizáljon. Lehet, hogy az igény az megszületett benne, viszont erre jók a használt robotok, hogy mégis egy picikét közelebb vigyük a keresletet és a kínálatot, és az a tapasztalat, hogy egyre inkább keresik a használt robotokat, egyre változatosabb felhasználási területeken. Úgyhogy mindenképpen pozitív az irány, és felfutóban van ez a fajta használt robot felhasználás Magyarországon. Igen, én azt gondolom, hogy akár egész Kelet-Európára lehet azt mondani, hogy ez még nincsen benne a fejekben, hogy alkalmazhatok a robotot. Hanem egyszerűen vannak bevett megoldások, hogyan gyártok le egy terméket, és ebben még nem terjedt el, hogy az eszközkészletben benne legyen egy robot. És szerintem itt még a fejekben is kell előrelépni, hogy tényleg hogy egyre többet találkozzanak ezzel a lehetőséggel, hogy ezen keresztül tudomást szereznek arról, hogy lehetséges, igen, hogy neki legyen robotja, mert szerintem nagyon sok esetben nem is gondolnak rá. Azt tudjátok, hogy körülbelül hány robotot újítottatok föl, amióta ez működik itt Magyarországon? Vezetünk bizonyos kimutatásokat ezzel kapcsolatban, és már jócskán túl vagyunk az 500. felújított roboton. Ez azért egy elég szép szám. Igen, szerintem úgy 1000 körül van, ami átforgott rajtunk, és úgy 500 körül van, amit felújítottunk. Hát most már hogy inkább a 600-hoz közelítünk, de igen, nagyjából ez a nagyságrend, amivel mi az elmúlt 11 év alatt Németországban dolgoztunk. 95-6 óta van használt robotfelújítás, úgyhogy ők régebben csinálják, de nem nagy volumenben soha. Tehát ők is ilyen körülbelül ez az évi 50 sat, amivel mentek. És mi volt a legrosszabb állapotú robot, ami bekerült hozzátok, és megmenthető volt? Tehát, hogy most nem arra gondolok, ami bejött, és már akkor ránézésre lehetett tudni, hogy ez totál kár, hanem volt esetleg olyan, ami így megérkezett, akkor még így gyanakvással figyeltétek, és aztán el is tudtátok adni. Igazából az van, hogy mi teszteljük ezeket a robotokat, nyilván a biztonság miatt is, meg minden miatt is, tehát amikor megérkezik, abban az állapotában van egy állapotfelmérés, aminek része egy teszt, és nagyon sok esetben ennek a tesztnek a során megy tönkre.
tulajdonképpen az utolsó rugás rajta. Akkor milyen szerencsésen. És akkor gyakorlatilag a végső felújítás, amikor szinte atomérja szedjük a robotot, és akkor minden mozgó és kopó alkatrészcsere. És akkor az van, ahol még megéri megcsinálni. És akkor az tényleg a lehető legnagyobb elképzelhető javítás a roboton, mert gyakorlatilag újraépítjük. Igen. Új robottá alakítjuk. Viszont beszéltünk arról is, hogy ugye milyen helyeken használunk robotokat. Olyan szennyezett környezetben, ahol tényleg az egészségre ártalmas anyagokkal kell találkozni a robot, és volt alkalmunk olyan robotot felújítani, ami olyan környezetben dolgozott, hogy elképesztő mennyiségű szennyezőanyag került rá. Tehát gyakorlatilag nem tudtuk szinte az alakját sem kivenni a robotnak, olyan vésővel kellett róla leszedni a különböző szennyeződéseket. És kiderült, hogy ez a szennyeződés olyan anyagú, amit például a száraz jeges tisztítókabinunkban sem tudtunk megfelelően eltávolítani róla, pedig ott gyakorlatilag fémtisztára lehet a robotot tisztítani. Ez egy ilyen, nem tudom egészen pontosan az összetételt, ilyen grafitos, nyúlós, ragadós, nem tudjuk, hogy mi volt, de azzal nagyon meg kellett dolgozni. Tehát nem csak az, hogy milyen alkatrészeket kell kicserélni, hanem a tisztítás is egy nagyon fontos része a felújítási folyamatnak, és néha ott szaladunk bele nagyobb nehézségekbe. Igen, vannak olyan fémmegmunkálási alkalmazások, ahol kenőanyagként grafitot használnak. És akkor ezt egy ilyen valami szórási technológiával felhordja a robot a felületre, és hát nyilván jut rá is. Ezek szerint elég sok. Igen, hát egy ki tudja mennyi idő alatt. De elég horrorisztikus volt, igen. Igen, vannak a balesetes robotok, amin látszik a fizikai sérülés, és ez egy nagy nehézség lehet, mert ezt előre nehéz a visszavásárlás során megállapítani, hogy az a robot most tényleg a mi szempontjaink szerint teljesen megfelelő lesz arra, hogy fel tudjuk-e újítani. Mert például Magyarországon nem újítunk föl úgy robotot, hogyha a 3 fő komponens közül valami olyan sérülése van, tehát hogy a talapzat, a középső kar, vagy a fönt található végső karnál olyan sérülés van, ami miatt nem tud megfelelően működni, ezeket nem tudjuk cserélni. Minden más alkatrészt tudunk, és akkor nagyon el kell gondolkoznunk, hogy mi lesz azzal a robottal. Akkor valószínűleg alkatrészként, donorként valamikor majd folytatják az alkatrészei a pályafutásukat. Most hány ilyen donorrobot van nálatok? Vagy ezt ne kérdezzem meg? Viszonylag kevés van. Azt gondolom, elég szerencsések voltunk az elmúlt időszakban, jó helyről jó választásokat tettünk, és jó robotokat sikerült visszavásárolnunk. Mindig van 1-2, amivel nem tudunk már mit kezdeni, viszont ezeket csomagban kapjuk, és a többi viszont nagy sikerélményeket tud nekünk adni, úgyhogy ez nem probléma, hogyha előfordul 1-2 ilyen robot, és nincs is tényleg, tehát nem 10-es nagyságrendben, hanem 1-2 van, amire már azt kell mondjuk, hogy sajnos neki vége van. Igen, így típusonként mondjuk egyet, és akkor azt nem is dobjuk ki, nem szedjük szét, hanem igazából nem érdemes bele energiát fektetni a szétszedésbe, addig, amíg valószínűsíthetően valamit még kiszedünk belőle, és akkor addig nem teszünk bele energiát, amíg vagy esetleg bejelentkezik érte egy cég, hogy pont egy hasonló típusra gondolt, amit a székház elé szívesen kihelyezne. Vagy olyan is volt, aki nemzetközi kiállításokat szervez, és azt mondta, hogy ő az autópályák mellé szeretne ilyen robotokat kitenni, hatalmas táblákat fognak majd tartani, amik népszerűsítik az ő rendezvényeit. És mi azt mondtuk, hogy miért ne? Mindig vannak ilyen robotok, és akkor, hogyha tud közülük választani, akkor persze. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Remélem, hogy minél több hallgatónak adtunk ötletet arra vonatkozóan, hogy mit és hogyan automatizáljon a jövőben, vagy hogy legyen hozzá bátorsága, és hogy ezt akár használt robottal is megvalósíthatja. Köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönjük a meghívást. Industrial intelligence.